Ezek után 2 perces hozzászólása következik Zagyva György Gyula, Jobbik. Nem tisztem, hogy tanácsokat osztogassak a fideszes képviselőknek, de most mégis megtenném Semjén Zsoltnak és Harag Péternek, mert úgy látom, hogy nincsenek tisztába a saját szimpatizásaik értékrendszerével, és mondjuk ebbe a trianoni emléknapba például jobb lenne, hogyha megszondáztatnák a fideszes szimpatizásokat, és kérem figyeljenek ide, mert szerintem olyan dolgokat mondok, ami az önök szimpatizásait érdekli, mert kíváncsi lennék arra, hogy mondjuk Semjén Zsolt megmernie ismételni ezt a kijelentését mondjuk 200 demokrata olvasó előtt. Kövér László például bólincson rá, hogy ön megmernie. Önök járnak oda, csak azért, mert itt önök olyan gőgösen itt elröhögcsélnek azon, hogy mondjuk egy trianoni emléknapot felvetettünk, hogy mintha nem lennének abban a tisztában, hogy az önök szimpatizásaik, akik beszavazták ide önöket a parlamentbe, ezt akarnák. És kérdezzék akkor meg önök mondjuk a demokrata hasábjain. Vagy mondjuk a Hír TV vagy az Eko TV képernyőjén. Ezt tanácsként velem javasolni. Ezt majd folyosón megbeszéljük. Köszönöm szépen. Köszönöm a hozzászólást.